Nem szeretném húzni az időt felesleges mondatokkal, ezért így már a videó elején csak elmondom a kötelezőt, azután pedig akkor belevágunk a videókba. Ez a videósorozat arról szól, hogy a Fekete Terem Facebook csoport felhasználói para élményeit és beszámolóit nézegetjük, és próbálom ezeket a beszámolókat a lehető összes megoldással, racionális megoldással megmagyarázni. Az a célom, és a Fekete Terem csoportot is ezért hoztuk létre lényegében, hogy az emberek tudjanak különbséget tenni, és tudják megmagyarázni a körülöttük lévő, szerintük paranormális eseményeket. Mert általában minden para eseményre van egy egyszerűbb és észszerűbb megoldás és magyarázat, és csak akkor lehet a szellemvilágot is belevonni a magyarázatok tárházába, ha már az összes létező racionális megoldást kilőttük a listáról. Ezt szeretném ebben a videóban is átadni, és a Fekete Teremnek is ez a célja. Egyébként a csoport linkjét lesz a leírásban, hogyha bárki szeretne csatlakozni, és oda lehet küldeni a para élményeket, képeket, videókat, amit majd lehet, hogy egy hasonló YouTube videóban elemzek majd ki, de most elég a pofából, lássuk a videókat és a képeket, és ami fontos így a videó elején, hogy racionálisan, belemagyarázás nélkül. Ezt a videót 2019 májusában készítettem egy spanyol nyaralás alatt. A helyszínen semmit sem láttam, és csak azért szúrtam ki a videón is, mert ahogy szerkesztettem, csináltam egy lassítást. Én hiszem azt, hogy látogatnak bennünket a földön kívüliek, de eddig még sosem láttam semmit. És szabad szemmel így sem láttam, hisz csak a videó szerkesztésekor vettem észre, hogy valami elsuhan az égen. A videó 4K 30 FPS-sel készült, minden tippet és ötletet meghallgatok. Én bevallom, hogy ezeket a felvételeket szeretem csak igazán, mert szeretem, amikor van mit elemezni és képkockázni. Ezért most akkor lássuk a felvételt képkockáról képkockára. Itt van ez a két képkocka, amelyeken szinte a legjobban látszik az elemezendő tárgyunk. Már csak azt kellene eldönteni, hogy a feltételezett űrhajónk vajon a hullámvasút oszlopai előtt, vagy mögött halad el. Ha mögött, akkor folytathatjuk tovább az elemzést, de ha előtt, akkor az azt jelenti, hogy csak valami bogáról van szó. Ezért is fontos, hogy ebben az esetben felmérjük a tárgy méretét. És azért is kell megvizsgálni, hogy az oszlopok előtt, vagy az oszlopok mögött halad el az adott tárgyunk, mert ha mögött, akkor távol van, és akkor az a valami, az egy elég nagy dolog. Valami olyan nagy dolog, ami akár repülő vagy űrhajó is lehet. De ha az oszlopok előtt, akkor nem lehet szó űrhajóról, mert a felvételen az adott tárgyunk olyan pici, hogy nem nevezhető az űrhajónak, ha csak nem hangyák készítették őket. Nos, én elemeztem a felvételt képkockáról képkockára, és talán egy kicsit rá is nagyítok, hogy jobban látszódjon mindaz, amiről most szó lesz. Szépen vissza kell vezetni a mozgást, hogy kiderüljön a tárgy iránya és pozíciója. Ezen a képkockán látszik, és ha bár elég belolvad a háttérbe, de ezen a képkockán egyértelmű, hogy az alanyunk már bizony az oszlopok előtt repül el. Ha még tovább lépegetek visszafelé a képkockákban, akkor itt is látszik, és itt is látszik, hogy nincs itt semmiféle UFO, csupán egy bogáról van szó. Ami jobbról balra halad, közvetlen a kamera előtt, és ennél többet nem tudok mondani, és nem is érdemes erről a felvételről többet mondani. Így is többet beszéltem már egy egyszerű bogáról, de legalább bemutattam, hogy nem kell mindenről a leghihetetlenebb dolgot feltételezni. Amióta felépítettük az istálót, teljesen abszurd dolgok történnek. Már odáig fajult a dolog, hogy a lovak annyira feszültek és félnek, hogy mint aznap is ki kellett estengedni őket, és visszanézve a kamerát kíváncsi vagyok, hogy ti mit láttok rajta. Szerintem nem megér, mert azt tisztán lehetne látni. Az istálóban jó párszor olyan érzésünk volt, mintha lenne ott mellettünk valaki, és kiráz a hideg. Hozzátenném, hogy én nem vagyok az ember, aki nagyon hisz ezekben a dolgokban, de ez már tényleg nagyon para.
Megnézve a felvételt, az volt az első gondolatom, hogy miért ilyen a minőség. És nem láttam rajta semmi paranormális dolgot, semmi ijesztőt. Az ott a kép közepén, az a két világos volt, az nem más, mint csak valami bogár. Én molylepkére tippelek, de az igazából ez teljesen mindegy. És mindig megkapom, sőt az utóbbi időben talán többször is megkaptam, hogy Paxtel, te már annyira racionális ember vagy, hogy jobb lenne, hogyha nem foglalkoznál a paranormalitással, mert olyannyira elfogult vagy, hogy hiába küldenek a nézők neked bármit, te mindig találsz észszerű magyarázatot. Még arra is, amire látszólag nincs magyarázat. És ezen véleményekre reagálva, csak annyi lenne a kérdésem, hogy most komolyan, mi az, amit ezen a felvételen látnom kellene? Egyrészt olyan pixeles, hogyha még bármit is látnék, azt sem lehetne bizonyítéknak venni, másrészt itt tényleg nincs semmilyen megmagyarázhatatlan. Szerintem pont azzal van a baj, és pont az a nem jó irány, amikor valamiben többet látunk, mint ami a képen van. A videó feltöltője már úgy érzem, hogy túlságosan is ragaszkodott ahhoz, hogy az istállóban szellemek vannak, és nem látta a köttől a valóságot. És én megértem, hogy tapasztalnak furcsaságokat az istállóban, de általában is lemerném most is fogadni, és nem akarom megbántani a feltöltőt, Isten ments, viszont tényleg olyan sok esettel találkoztam már, hogy az emberek nem látták a fától az erdőt. Ezen felvételt látva, és én is ezen a véleményen vagyok, hogy nincs semmi paranormális a képen, csupán bogarakról van szó. Azt pedig én nem tudom eldönteni, és nem tudok igazságot szolgáltatni, hogy tényleg történt-e más furcsa dolog az istállóban, és az már szerintem nem is az én dolgom, de általában ezek a furcsa érzések, amiről a szerző is beszámol, ezek az érzések általában inkább belülről az elfogultság és a szellemvilág iránti rajongásból fakadnak, mint sem a tényleg megtörtént valóságból. Még 2017-ben készítettem ezt a felvételt, akkor publikáltam is a YouTube-on, de nem került még megosztásra ebben a csoportban. Valószínűleg vadászgépeket kaptam lencse végre, viszont ahogy a videó leírásában is megemlítettem, a 23. másodpercnél látható egy érdekes manőver, ami bár egy apró részlet, de pont emiatt került megosztásra. Ezt a manővert én a felvétel készítésekor nem vettem észre, mert nagyon hirtelen történt az egész, és aláírom, hogy a kamerakezelés is kritikán aluli, ezért utólag is elnézéseteket kérem. Éles helyzetben én ennyit tudtam tenni hirtelenjében a nagy lihegés közepette. Ti mit gondoltok a felvételről? Zúgnak. Az első másodpercek alapján, és bevallom, hogy nem gondoltam volna, hogy ezt fogom mondani, de a videóban látottak ellentmondanak mindannak, amit a csekély repüléstechnikai tudásom gondol vagy hisz. Ez a kép itt most 3 képkockából áll össze. Nem tudom, mennyire látszanak ezek a kis fehér pontok. Megmondom, semennyire, ezért csak, hogy jobban látható legyen, pirossal bejelölöm ezeket az apró fehér pontokat. Számunkra most ez a 3 piros pont a lényeg. Ez a 3 pont, mint mondtam, 3 különböző képkocka képe, csak egymásra vannak illesztve. És hamarosan megértitek, hogy erre miért volt szükség. Az első pont az maga a tárgyunk. A második pontra azért volt szükség, hogy lássuk, hogy milyen irányba halad az objektum. A harmadik pontra pedig azért, hogy lássuk, hogy milyen volt a fordulás mértéke. Ezen 3 pont alapján kirajzolhatunk egy olyan repülő által leírt utat,
amelyet lehet majd a későbbiekben elemezni. Szóval a pontokat összekötve megkapjuk a jármű irányát. És már itt is látszik, hogy itt valami nagyon nem oké. Hogy tud valami a másodperc tört része alatt ilyen nagy mértékben irányt váltani? Szinte majdnem 90 fok az irányváltás, de csak hogy pontosabbak legyünk, van itt egy jó kis vonalzó eszköz. Ezzel így szépen megmérjük, hogy vajon milyen mértékű volt az irányváltás. Ez 31 fok, ezt itt látjuk, 31 fok a horizonthoz mérve, mínusz 31 fok a horizonthoz mérve. De fordult egyet itt, ami azt jelenti, hogy kb. Ez így. Ami azt jelenti, hogy itt is látjuk, hogy ez mínusz 99, 99 mínusz 31, az egyenlő 68 fok. Vagyis a repülőgép irányváltása, és most a feltételezhető utat egy kicsit meghosszabbítom, ilyen lett volna normális esetben, hogyha egyenesen halad. Ez a szög itt 68 fokos. Szóval a gép irányváltása 68 fokos volt. Nem vagyok egy repülőgéptechnika szakértő, sőt még alapfokon se nagyon vágom ezt a témát, de én nem ismerek olyan repülőgép típust, ami erre a 68 fokos irányváltásra képes lenne szinte egy másodperc alatt. A madarakat én szinte azonnal kizártam, mert hallható egy olyan búgás a videóban, és a készítő is megjegyzi, hogy van hangjuk a repülőtárgyaknak, és nekem ez olyan, mintha több vadászgép követne valamit, ami aztán hirtelen irányt vált, 68 fokban, és nem látjuk, hogy a vadászgépek vagy azok a valamik követik-e, de ha földi eredetű járművekről van szó, akkor nem hiszem, hogy képesek ilyen hirtelen, ilyen nagy mértékű irányváltásra, de mondom, nem vagyok szakértő, és szerintem fel van adva a lecke nektek, nézőknek. Kérem, aki jártas ebben a témában, akkor írja le, hogy milyen ember alkotta repülő van, ami ilyen mértékű irányváltásra, mozgásra képes. Még egyszerű kis járművekkel, ilyen alacsony sebességű járművekkel sem hajtható végre ilyen nagy mértékű irányváltás, ilyen rövid idő alatt. Mert ha valaminek súlya van, akkor annak lendülete is lesz. Nem lehet csak olyan könnyen megállni és irányt váltani. Szóval én várom a magyarázatokat, nem akarok most egetverő mondatokba bocsátkozni, mert lehet, hogy csak az én tudatlanságom az, hogy nem tudom megmagyarázni a videón látottakat. Legszívesebben tudjátok, hogy most mit mondanék, de várjuk ki a végét, és én is várom a komment szekcióban a magyarázatokat, mert ez a felvétel most rajtam is túlmutat, rajtam is kifogott. Egyszerűen, és ezt a mozgást látva, szinte semmi elképzelésem. Ha csak lufi lenne, akkor az már nem látszana ilyen nagy távolságból, valamint annak ugye nem lenne hangja. A madaraknak nincs hangja, a madarak nem repülnek így, és a madarak nem csillognak. Én valami fémes tárgyra tudok gondolni, amit több fémes tárgy követett. Az a baj, hogy pont itt lett vége a felvételnek. Pedig most jött volna csak az igazán izgi rész, de ez szerintem nem a készítőnk hibája, az, hogy nem mutatta, hisz már itt is látszik, hogy már a falombja amúgy is kitakarta volna a történéseket, és amúgy látszik, hogy a készítőnk próbálja követni a tárgyakat, de hiába, mert már nem látszik semmi. Nem is tudom, hogy lehetne lezárni ezt a részt. Várom a magyarázatokat. Aztán, hogyha nem kapunk semmi érdemleges megoldást, akkor én csak gratulálni tudok a felvételhez. És nem tudom, miért, de most kirázott a hideg. Ennél a résznél, így ahogy hallgatom fülessel, és összekötöm a tárgyak hangját a mozgással, kirázott a hideg. Baromi érdekes. Zúgnak. Az egyik rokonom történetét szeretném most elmesélni nektek. A történet egyszerűen annyi, hogy a kora reggeli órákban úton volt a munkába, és gyorshajtás miatt őt lefotózta egy trafi.
Amikor megkapta a csekket, döbbenten vette észre, hogy valaki még utazott vele az autóban, pedig ő mindig egyedül jár dolgozni. A férje már régebben elhunyt, bele tudtuk összehasonlítani a képen látható potyautast. Ez az egyik legparább kép, amit az utóbbi időben a Fekete Tram csoportban láttam. Szerintem itt szó sincs arról, hogy esetleg az agyunk társítana egy arcot egy pixelekből álló pacához. Ezen a képen nem csak két szemet és egy szájat látunk, hanem itt a fülformája, a szemöldök, a kopaszodás, az orr, minden nagyon szépen látszik. Azért sem gondolom, hogy ez a kép csak az agyunk szüleménye. Nem, ez az arc, ez tényleg a képen volt. És már csak azt kell eldöntenünk, hogy ez a kép mennyire állja meg a helyét a hitelesség oldalán. Amikor legelőször ránéztem erre a képre, akkor az a gondolatom volt, és valószínű, hogy ez a gondolat a fekete-fehér képből született, de az a gondolatom volt, hogy ez a kép már bizony nem napjainkban készült. És így akkor bukik a Posztoló által is elbeszélt történet. Viszont a kommenteket olvasgatva kiderült, hogy ez a kép kb. 2019-ben készült Németországban, és elvileg egy Kia Sportage-ről van szó. Mivel én nem tudok másból kiindulni, csak abból, amit a kedves Posztoló állít és leír, ezért megpróbálom az állításait vagy cáfolni, vagy megerősíteni. Mert ezáltal könnyen eldönthető a kép hitelességének a kérdése. Beszúrom a képünk mellé ugyanazt a Kia modellt, és akkor hasonlítsuk össze, hogy vajon tényleg arról a modellről van-e szó. A motorháztető vonala, azt szerintem megegyezik. Az ablaktörlő lapát az tényleg mindkét esetben jól látható. Vannak kocsik, ahol a motorháztető alá vannak rejtve az ablaktörlő lapátok, és szemből nem látszik, de ennél a modellnél igen. Szóval a képünk ezen a szűrőn is átment. Ami furcsa volt nekem a trafis képen, az az ablak. Mert olyan, mintha egy vastag tömítés lenne az üveg oldalán, de valóban ennél a Kia modellnél is így néz ki, szóval ebből a szempontból sem lehet támadni a képet. A trafis képen furcsáltam azt a jól látható kis vonalat a tetőn. De amint ránéztem erre a Kia modellre, ez a gondolatom is szinte azonnal eltűnt. És így összegezve kb. Ennyit tudnék hozzáfűzni. Még van egy pont, amit a trafis képen nem látok, de mivel itt egy olyan kis apróságról van szó, hogy nem csodálom, hogy ez a trafis képen nem látszik, ez a kis irányváltás az ablakkeret vonulatában, ezt a baloldali képen nem teljesen látom, de ezen már nem fogunk összeveszni. A trafi az nem egy teleobjektívvel felszerelt szuperkamera. Egyáltalán nem furcsa az, hogy a baloldali kép minősége az ilyen gyér. A trafinak nem az a dolga, hogy jó profilképet készítsen rólad, hanem hogy bemérje, hogy mennyivel hajtod a járgányt. És az, hogy egy fekete-fehér képről van szó, abból sem vonnék le olyan nagyon nagy következtetés, mert többen beszámoltak róla, hogy ők is kaptak Németországban hasonló trafis képet, és az is ugyanúgy fekete-fehér volt. Németországban általában a beszámolók alapján fekete-fehér trafis képek készülnek. Apropó Németország, és most visszaváltok csak a képünkre. Ahogy szerkezgettem a képet, észrevettem, hogy olyan betűk vannak a képen. De mivel ez így nem teljesen olvasható, ezért egy vízszintes tükrözést alkalmaztam, ami azt eredményezte, hogy olvashatóvá vált egy szöveg, ami nem más, mint egy német szöveg. Itt alul, de egyébként felül is német szöveg olvasható, szóval ez is rendben van. A szöveg alapján a kép tényleg Németországban készült, és az is lehetséges, hogy tényleg egy Kia Sportage-ről van szó. Szóval már csak az a kérdés, hogy a képnek mennyire van köze a valósághoz. Én sajnos nem tudok igazságot tenni, de néhány dolgot azért még hozzátennék. A képi látható hölgynek, ugye, mint mondtam, meghalt a férje. Az elhunyt férjről most nem fogok képet beszólni, azt inkább meghagyom a csoport tagjainak. Én láttam az elhunyt férjről készült képet, és nem gondolom, egy picit sem gondolom, hogy ő van a képen. Valaki tényleg van,
és nem fogom megkérdőjelezni a sztori hitelességét, mert eddig sem volt benne hiba. De ha tényleg minden úgy történt, mint azt a beszámolóban is olvashatjuk, akkor én csak emelem a kalapom, és ha lehetne, akkor ezt a képet pedig kitűzném a Hiteles Szellemfotók című napilap címlapjára. Ez a videó 2021. október 17-én készült, mamám halálának első évfordulóján. 20-30 perces időközönként 5-ször nyílt ki a fiók. Ami érdekes, hogy a fiók se előtte, és azóta sem nyílt ki. Ti mivel magyaráznátok a jelenséget? Nézd, semmilyen zsinós, semmi nincs ott. Hallod, drága hideg. Semmi zsinór, itt se, semmi. Semmi nincs. Magától kinyílik. Elvittem. Most nyílik. Azt. Be is csukhatnád. Mi? Csukd vissza. Miért? Kinyitotta, akkor be is csukhatná, nem? Azt hittem, nekem mondod. Ennyi. Eltelt 22 perc a másik üzémtől. Állítve. Miért? Megvárom, hogy visszacsukja. Dehogy is. Nem fogja becsukni. Honnan tudod? Mindig becsuktuk. Mi van, ha vissza is csukja? Ha? Most ne videózzak tovább? Többször is újra néztem a felvételeket, de annak a lehetősége, hogy egy ilyen pixeles videónál mondjuk egy átlátszó húzalt észrevegyek, szinte nulla. Szóval ebből a szempontból nem is folytattam tovább a vizsgálatokat, mert a videó rossz minősége miatt még ha akarnám, se tudnám észrevenni az esetleges manipulációt. Az viszont egy jó pont, hogy megmutattátok, hogy nincs semmilyen húzzal a fiókhoz, vagy a fiókra kötve, az pedig már egy másik kérés, hogy a kezeddel sokkal lejjebb kellett volna hadonászni, mert a zsinort, ami nem tudjuk, hogy ott van-e vagy sem, de a zsinort én biztos, hogy nem a fiók tetejéhez, hanem a bútorfogantyúhoz kötöttem volna. És én igazából csak ezt hiányolom, hogy a kezeddel nem hadonáztál lejjebb, mert úgy talán kiderült volna, hogy tényleg van-e valamilyen átlátszó zsinór a fogantyúhoz kötve, és remélem, hogy ez így érthető, hogy én mit hiányolok. Azt nem gondolom, hogy a gravitáció, vagy esetleg bármilyen más nem helyesen, nem párhuzamosan rögzített bútorelem lenne a hibás, hisz azt írja a kedves posztoló, hogy se előtte, se utána nem történt semmilyen hasonló eset. És ha ez tényleg így van, akkor lehet, hogy a kedves elhunyt nagy is szeretné tudatni, hogy veletek van. És én ezt teljesen komolyan mondom, én ezt elképzelhetőnek tartom, de ha esetleg még egyszer történik majd valami hasonló a jövőben, akkor azt tanácsolom, hogy kezeljétek nyugodtan, ne éljetek meg, biztos, hogy nem akar rosszat. 2, és hogyha lehet, akkor ezt próbáljátok meg egy jobb minőségre is képes kamerával, mert felvétel egyetlen egy buktatója az a minőség. De mondom, én most ez esetben egy picit naív voltam veletek is ezzel a történettel, mert én elhiszem most nektek, hogy azóta sem történt, és előtte sem történt semmi hasonló, és ebben az esetben, hogy ez tényleg így volt, akkor tényleg lehet, és benne van a pakliban, hogy valami természetfeletti esemény látható a videóban. De ezt, mint mondtam, az egyéb buktatók miatt, a minőség miatt, valamint a hadonászókéz hiányosságai miatt nem merném 100%-osan kijelenteni.
Nézd, semmilyen zsinós, semmi nincs ott. Ezt a videót még kb. 3 éve készítettem. Az én szüleim már nem élnek, 11 és 17 éve. Néhány mondat az alábbi videóról. A gyerekek délutáni alvása volt épp, én kávéztam a konyhában, mire a fiam kisautója megszólalt. Oda mentem, kérdezgettem, és nem tudom mire vélni, azóta sem az ekkor történteket. Apa, te vagy az? Vagy anya? Nyomjátok meg! 2, 3, számolj velem, várom! 1. Apa? Most, ha a szívemből kellene szólnom, akkor talán azt mondanám, és mivel tudom, hogy a szellemvilág néha bele tud babrálni az elektromosságba, ezért talán azt mondanám, hogy lehet, hogy az elhunyt szüleid szeretnék éreztetni veletek, hogy mind a mai napig veletek vannak, és fentről követik az életeteket. Viszont nekünk is vannak itthon ilyen játékaink. Nagyon sok. És van, hogy éjszaka, de van, hogy napközben is megszólalnak. Ilyenkor van, hogy oda viszem a K2-t, hogy na, mondjuk most ha történik majd valami, de semmi. Szóval ilyen alapon, és amíg nem történnek ennél sokkal, de sokkal komolyabb dolgok, addig én személy szerint a maguktól megszólaló játékokat nem a paranormalitással, hanem sokkal inkább az elektromosság kiszámíthatatlanságával kötném össze. Nyomjátok meg! 2, 3, számolj velem, várom! 1. Apa? Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha szeretnétek hasonló képeket, videókat, történeteket olvasni, látni, hallgatni, vagy esetleg megmagyarázni, akkor a csoport linkje itt lesz a leírásban, ott tudtok csatlakozni. Köszönöm szépen a figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, mindenkinek további szép estét, napot kívánok. Hamarosan találkozunk majd egy következő videóban, addig is sziasztok!